a takarót, ahol felültél. Maradsz a nagykörön, te határold meg a kört, tehát nem ahol a ló, hanem ahol te. Figyelsz, nagyon a jobbik kézre kezdjél, amelyik a ló számára a kellemesebb, mindig azzal kezdjük a napi munkát, és szépen arra kérlek, hogy hihetetlen nyugodt iramot lovagolva, zárt ülés mellett, nagyon rugalmas felsőtesttel, szépen mélyre lovagolni. Arra figyelj, hogy ne szalad legyen, és nagyon rugalmas legyen. Éljen a ló toroktájék és nyakizom mozgásával. Lazítod a bal szárad, mikor úgy megfeszül. Már amikor itt elmész a saroktól, a jobb oldalon szépen zárjál le, és a bal szár balcsizmával aktívabb legyél. Ne engedd fölgyorsulni. Felveszel, rövidít, felveszel, rövidít. Bal szár, balcsizma. Bal szár, balcsizma. Bal kézre ugyanúgy engedjen bele, mint jobb kézre. Úgy van. Iskolaülés, lazítod, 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 ne siess. Olyan iramot lovagolj, amiben érzed, hogy szépen a lóban tudsz ülni. Lazán, úgy. Érzed magadon, hogy akkor tudsz igazán elhelyezkedni rajta, amikor szépen nyugodt és lefelé megy. Úgy. És lépés. Rövidít, rövidít, lépés, kiskör. Marad ez a keret, aktív a kezed, rugalmas, úgy van. És ügetés. Maradsz itt a nagykörön. Iskolaülés és lépés. Rövidít, rövidít, lépés. Maradjál fönt nagykörön, vagy középen nagykörön. Ügetés és középen nagykör. Hogy a te befolyásodra fog. Úgy. Elhoz, maradj így. Előkészíted, ne siess, és a sarokba beemeled. Megmozdítod a szál, úgy van. Zártan ülsz, kontroll alatt, tovább, vállat hátul, él a kezed, úgy, marad így van, marad így, maradsz így, tovább, kezed maradjon leejtve, így vágtasz, nagyszerű, és ügetés, ellene ülsz, ellene tartasz, amíg nem veszi föl azt az ütemet, maradj a nagykörön, amelyet ügetésbe kell, nem könnyűgetsz, lépés, ügetés. Kígyóvonal 3 évben. Így menjél, ahogy most mész. Így. Ne gyorsuljon föl, ez az. Most van jó érzésed. Ne siessen, ne gyorsuljon föl, hanem hordozzon. Úgy van. Nagyszerű. És lépés. Átlóváltás. És ügetés. Lépés. Ügetés.